Sziasztok, én Jurassix vagyok, Ő meg Taska, és ez egy Taranis 2 bemutató videó lesz. amit, Álljunk is neki, igen. én egy ninjával kezdek, Ő meg egy surával. egy ördögkezűvel. Igen, szép piros kezű. Na, milyen szép ruhája van a ninjának. Annyi segítséget használunk, hogy egy szivárványkővel kezdünk Mi a kicsit tusták vagyunk. gyűjtögetni. Igen, 50 mill egy ilyen. És igazából annyit csinál, hogy fel tudod nyomni a képességeidet fullra. Igazából perfekt. Egy nagy mester szinten lesz. De ez csak 5-ös szinttől, ha érdemes használni, miután a képességeket megvettétek. Igen. Elveszi, és képességeket nem kapok érte. Hogy most Ez szívás. fejlődünk ezekre a szintekre. Meghívlak. Áj, na. Ott egy Meti, üssük le. Hát a Taranis az ezért elég könnyű szerintem. Újféle felszereléssel kezdünk mondjuk. Az ilyen Taranis ilyen sajátossága. Már 4-es szinten, 5-ös szinten le tudom ütni a csatametint, ami 15-ös. Hát azért ez kicsit égő. Már 6-os vagyok. Ott van Likosz. Egy lájkos. Milyen szerencsés kezdés. Ennyi volt? És erősek az ilyen alapfegyverek. 250 támadó érték. Úgy szintén. Hát nekem még intelligenciám is van, ami elég jó a surának. Igazából a surának a intelligencia nagyon jó, hiszen olyan varázslós cucc ember meg minden. A ninja meg igazából ügyességre meg erőre haj. Amúgy ez megvan, hogy nem kezdtük el számolni az időt? Miért nem kezdtük volna el? Én nem számoltam. Én nem indítottam órát. Nekem megy. Kb. Ilyen 10-15 perc lesz ez a videó. Igazából ez az első ilyen alapokat mutatunk be igazából, hogy kezdjétek el a játékot. Hát igazából nem nagy játékosság, igazából fel kell fejlődni 5-ösre, ami nekem már meg is van. Egyből. És így kell. Szivárványkő igazából ilyen. Mi legyünk, mágikus vagy fegyver? Ilyen Majd fegyver. fegyver, de csak akkor vedd meg, hogyha ha már megvannak a képességek, mert az nélkül nem fog menni. Nélkül csak elveszi a követ, azt kezdhetjük előről. Nekem megadta úgyis. Menj a fenébe. Igen. Ez a szerencsétlen elvesztette nemrég. Az előző próbálkozásokban nem sikerült. Igen. Próbáltunk egy kicsit játszani, mivel én most játszok ezzel először. Igazából a régebbi Metint jobban szeretem. Ott egy Csata Metin. Merre vagy? Itt vagyok melletted, csak kicsit arrébb jöttem út másik oldalára. Fehér tigrisek is vannak. Na, nyomjunk be pár képességet előbb. Wow. De nézzük én nekem most mekkora szerencsétlenségem lesz ezzel. Közelparti ninját próbálunk. Ez jó. És megkaptam szerencsére én is a képességeket most. És erről nagyon nem tudunk mit mondani, de majd kommentáljuk fontosabb eseményeket. Igen. Most igazából ezzel annyit tervezünk, hogy eljutunk kb. 20 szintre, ezt pár mappot bemutatunk. Vagy nem. Bemutatjuk körülbelül a fejlődést egy ideig. Azt utána játszunk más metinekkel is, hiszen mindegyik fetkésből baj. Ha úgy sikerül, akkor bemutatjuk a magasabb szinteket is. Igen. Jurassixnek már van pár videója a Démon toronyról. Elég. Csináltunk egy gyors runt. Igen, elég. Már van pár runja. Ugyanarról. Na mindegy. Ó, már 13-os vagyok. Szerintem induljunk el map 2-re, hogy nem tudom. Igazából ennek a szervernek még a sajátossága, hogy lehet így bárhonnan teleportálni, nem csak a faluból. És
Igazából teleportáljunk át a map 2. Vásároljunk fel, aztán mehetünk át következő térképekre. Én már átjöttem map 2-re. Átmentél? Ja. Én szerintem még bevásárlok. Hát úgy néz ki, nekem elvesztett ez a piros. Vagy átteleportáltam, hirtelen megszűnt. Szerintem felmegyek. Na mindegy. Túlélem. Na, hát igazából olyan erős, hogy képességünk nélkül is király. Igen, ez egy kicsit a felszereléseket, ugye alap felszereléseket egyből plusz 9-es szinten kapjuk meg ugye a sajátos jég vérteket, amiket Igen. ugye 180-as védelemmel kezdenek, meg állat elleni erővel, mozgássebesség. Szóval még a védelemhez képest elég nagy a sebesség, vagy a mozgássebesség, mivel általában mínuszba szokott ez lenni. A pajzsnál is látszik. Igazából Egy-két a vegyes kereskedő például itt elég sok mindent ad, kombókönyveket, ugye a szivárványt 50 millióért, amit felnyomja a képességeket, bátorság köpenyt ad, itt nem, visszaállítók, érzelemmaszkók, egy-kettő hátas, ilyen planépületfejlesztők, meg potikat ad. Vannak itt kőárus, játékba bekerült pár új kő, tehát elég sok. hát elég keményen meghaltam. Ezeket itt plusz nulláson el lehet érni a kőárusnál. Map 1-ről mindent el lehet érni, itt van a démon torony, 40-es szintől lehet az elsőre bemenni, a lift karakterrel a további szintekre, a papnál lehet mindenféle felszerelést átváltani, például sárkány karmatát. Van itt egy külön NPC, a harcos szellem, aki mindenféle térképekre tud minket elrepíteni, amik nincsenek benne az alapjátékban, például Farmapra, a Arkániára, ami a 100-as térkép, és Gnoll föld, ami 155-ös szinttől kezdődik. Itt bent található még a kaszáslány, nála mindenfélét lehet a raktárba betenni. Bukott felszereléseket, amiket PvP és nyerességgel kapunk köveket, és ezeket az óriás köveket be lehet váltani felszerelésre. Azon kívül a alap NPC-k, a fegyverzet és a fegyverkereskedő, itt vértek és fegyverek néven találtok itt meg. Alapvérteket árulnak, hát 42-es szinttől a plusz 6-oson a 61-es vértet, illetve a 68-as fekete vasvértet. Ezen felül adják a király fegyverzetet, a hangfegyverzetet, illetve a szép páncélzatot, ami egy PvP-s vért széheknek nagyon jó. A fegyverek NPC-nél tudtok mindenfélét bevásárolni. Például itt vannak a fegyverek. A PvP-s fegyverek, illetve itt a 65-ös fegyvereket, amiket azt hiszem át lehet ők húzni, illetve itt vannak még könyvek átváltozás, illetve a vezetői könyvek, amik a csoport tapasztalatpontjait növelik. Van a térképen 2 erezet váltó, az egyik az a egyik félét, illetve a másiknál a maradék köveket tudjátok ércekből átalakítani. Illetve itt a raktáros NPC helyett egy bankos került be, ahova a pénzt lehet tárolni. Ez ugyan nem kamatozik meg semmi közül, meg XP nullázónál, ami úgymond nem engedi, hogy XP-t kapjatok, úgyhogy remek alkalom farmolni. Itt a teleportálásnál 3 közül lehet választani, amit az előbb is láthattatok, sajnos én ezt most túlnyomtam, megmutatjuk még egyszer. Ugye teleportálás és a főfaluk standard helyek, illetve event helyek közül lehet választani. A főfalukba bele tartoznak a 3 birodalom map 1 és map 2-je, a standard helyek közül tartoznak a
lélekbarlang, erdők, pókkazamat, templom, illetve a további területek, amikben minden olyan benne van, amely az előzőkben nincsenek. Illetve az event helyeken azon jelenleg csak a esküvő map szerepel, mert Esküvőhöz. nagyon sok minden nem került még eddig. És most el is vette a játék a képességeimet, Már nekem is. hogy átkötünk. Miután igen, nekem már előtte a mapnak átmentem, azért be is döglött egyszer. Na, akkor igazából én is megyek. Na, rosszra kattingatok, nem baj. Csak azért is. A harmadikra meg lesz. Orföld. És itt most szerintem abba is kéne hagynunk, mert szerintem már telt egy 4 óra. Szóval ez így első videóban ennyi. Úgyhogy köszönjük, ha megnéztétek. Sziasztok! Lájkoljátok fel a csatornánkra. Sziasztok! Sziasztok!